Sziasztok srácok! Ebben a mai videóban rendőrködni fogok. Itt a szép kis BMW, ezzel fogom csinálni. Szerintem én magyar szerveren csinálnám, mivel hogy máshol azért elég komoly autók vannak. Na szerintem kezdjük itt. Na, itt vagyok, rá is nyomok, és start. Na, itt is vagyok. Először elmennék a piacra, hát ha ott vannak jó kis bűnözők, mert azért... hoppá, ezt benéztem. Na jó, akkor változott az úti cél. Most az autójavítóba megyünk. Ha eljutok odáig. Épségbe. Na, hát a kocsi meg is javult. Hoppá, ott vannak az első gyanúsítottaink. Vagy driftelgetni próbál. Na. Az a baj, és ilyen sebességnél... Hoppácska! Mi ez a járgány? Na most elkapom. És megállt. Jújúj, a szart! Azt nagyon kapta az úr. 2000 ilyen kredit, ami nagyon jó nekünk. Nem tudom csúsztatni. Valamiért ez nem tud driftelni, csak drift módba vagy hátsó kerékhajtásba, de így nem tud. Na mindegy. Szegény nagyon kapta. De mivel kedves vagyok, ha olcsó az autója, megveszem. Na nézzük. Hát ezért a jó fene nem fogja megvenni ezt a járművet, és össze is törtem a hátulját a kis járgányomnak. Na srácok, amúgy ne feledjétek, majd ha meg lesz a 20 feliratkozó, kijön ugye az új Pokémon kártya unboxing, és még hozzá még car parkingba is sorsolok, mert hogy ugye van a car parking bemutatós videóm, hát arra nem sokan lájkoltatok, most én nem tudom hány like van rajta, de a Königsegget ezt úgy döntöttem, hogy nem a videónál fogom kisorsolni, hanem ha meg lesz a 20 feliratkozó. Csak a videó alá le kell írni szépen a nevet, és akkor meg az ID-t, és meg lesz hoppá a kis Toretto. El is indult hátrafelé. Azért velem nem fogsz te olyan könnyen játszadozni, meg is javította a Dodge-ot. Ez aztán BMW regen. Hoppá, azt hiszi meglökött. És nem tudtam valamiért. Kérlek, kapd le. És nem tudom. Az nagy baj, ha nem tudom, az a baj. Na, te uram, itt mit csinálsz? Na hát ő nem csinál semmit. Az, hoppá, mi az a kerék nyomott a levegőbe? Na most már eltűnt. De nem csúszik. Miért nem csúszik? Na mindegy. Szép kis BMW. Valaki kilep. Nem lepek ki. Hoppá, valaki milyen keménynek hiszi magát. Na végre egy gyönyörű súszás. Elkapjuk vajon ezt a kis BMW-t? A nagy gumjaival. Ha. Skin csináló, meg vagy. Na most kell egy olyan elkapás, ahol driftelve kapok el valakit, az nagyon stílusos lesz. Át is raktam az autót drift módra, és itt ezt a rózsaszín BMW-t nagyon jó lenne elkapni. Hoppácska! Mi ez a jármű? Azért ő
És belém jön. Ezt most megbosszulom. Gyere. De nem akar. De azt a ramot el kell kapni, nagyon gyorsul. Meg kell tartani a járművet, és kisotródok. És majdnem elütöttem azt a barszás pólós kisembert. Na? Hogy reagálnak a kis bátyusok? De miért van ez, hogy belé tudok menni, és megroncsolódott az autóm? Hoppá, hogy kilőtt a kis Supra, de nem lehet utolérni. Drift módban nagyon nem lehet. Ó, mindegy, akkor manuálisba gyorsulunk. Hát itt nem leszek nagy eséllyel, mert ennél az autónál mindenkinek az autója szinte erősebb, ami nem jó. Te megjavítjuk, és talán a piacon felgyorsul valaki driftel, és ott hát, ha el tudom kapni. Na, jelentkezek majd a piacról. Na, itt is vagyok a piacon, csak hát útközben az autó az nem nagyon tudott egy helyben maradni. Hoppá, már mennék is ki, de nem. Na. Ezt a szép McLarent, ha utolérné, reagálna a kanyarra. Ugye ez, igen, ez McLaren, vagy nem? Nem, ez akkora. Akkor be is driftelnem. Vagy mi az driftelnem? Logopédushoz kéne járnom. Itt fel is csapom a villogót. Ez milyen stílusos volt. Na de Drift King 50 000-et kaptam azért, mert drifteltem. Hát ez jól kezdődik. Jaj! Na jó. Ott mi történt? Ez így nem nagyon fog menni. Csak téged elkapnál, és nem. Pedig ő is rendőr volt. Hát ez így irányíthatatlan. Én vissza is váltok sima 4-kerékhajtásra. Na, meg is van. Elvileg most az autó összkerékben van. Így nem, de hogy nem, így is csúszik, Jézusom. De a kézifék jól reagál. Itt le is megyünk. Hoppácska, itt meg is húzzuk szépen. Még egy embert legalább el kéne kapni. Meg is javítjuk. Itt lehet jól elkapni az embereket. Hoppá. De szép kis golf. Na, van-e kedved gyorsulni? Na jó, most. És nem. És itt ez a szállítókocsi. Na jó. Itt felment. Ő már nekünk nem kell. De te kell lesz nagyon. Anyám, hogy megy az a szállító? Ja, tényleg ők versenyeznek, nem már. És megsérült a motor. Hát ez csodás. Jó, hát mindegy. Srácok, én köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót. Legyen szép napotok, ne felejtsetek el feliratkozni, hamarosan meg lesz a 20 feliratkozó, és lájkoljatok.
Na, sziasztok!